Helyezkedjél kényelmesen, úgy, hogy a gerinc legyen egyenes. Figyelj most már befelé. Tudatosíts magadban, hogy a külső világ zajai nem zavarnak, csak segítenek abban, hogy még inkább befelé és önmagadra tudj figyelni. Lélegezz a mellkasba. Lélegezz a hasi területre, a légvétellel lazítod el ezeket a testrészeket, izmokat, izületeket, belső szerveket. Majd lélegezz a medencébe, lazítsd el az ivarszerveket, a medence területét, női, illetve a férfi nemi szervet. Érezd, ahogy teljesen ellazul a medence, a csípő. Közben figyelj arra folyamatosan, hogy a gerinced egyenes maradjon, ne veszítsd el a fókuszt. Haladjunk lefelé a combok irányába, lélegezd át a combokat. A térdeket, a lábszárakat. Majd legyenek lazák a lábfejek is. Most már teljesen lazák az alsó végtagok. Közben engedj a két talpaidból gyökereket a földbe. Figyeld meg, ahogy a talpakon keresztül először vékony kis gyökerecskék, majd egyre vastagabb gyökerek hatolnak le a föld mélyébe. Keresztül mindenféle rétegeken, köveken, sziklákon, rovarokon, gilisztákon, és egyre inkább kapaszkodik, terjed, egyre vastagabbak ezek a gyökerek. Olyan vastagok és olyan stabil vagy, hogy már egy hurrikán se tud kirántani a földből. Majd húzd fel egy légvételre ezt az energiát egészen a mellkasodba megint. Lásd, ahogy végigfut a lábszárakon, combokon, és egészen a mellkasodig. Tölti folyamatosan. Majd irányítsd a figyelmedet a vállakra, lélegezz a vállak, mellkas területére, lazítsd el ezt a részt is. Friss, tiszta energiát lélegzel be, és az elhasználódott energiákat mind kilélegzed, és elküldöd a fénybe. Erre már nincs szükséged. Majd lazítsd el a karokat. Engedj el minden szorítást a karokból, csuklóból, tenyerekből, engedj el mindent. Mindent, amihez ragaszkodsz, amit már rég el kellene engedned, de még mindig markolsz, mindig szorítod, szinte már fáj, már görcsöl a kezed, de még mindig szorítod. Most engedd el ezt is. Ha jól esik, rázd ki a kezed.
Milyen jó. Milyen jó érzés megkönnyebbülni. Most jössz rá, hogy már nem is akartad igazán, már nincs is szükséged ezekre a dolgokra, emberekre, eseményekre, történetekre, függőségekre. Majd gyere a torok területére, és lélegezd át a torkot. Igen, ez milyen jó érzés ez számodra. Lélegezd át az arcodat, arcizmokat, lazítsd el, száj körüli izmokat, szem körüli izmokat, a homlokod izmait. És most végigmegyünk a csakrákon. Kezdjük a gyökér csakrával. Az a gerincet tövében lévő energiaközpont. Ezt úgy hívják, hogy alapkötelék, gyökér csakra. Összeköt a földdel, önmagad fizikai aspektusával, támogatja a fizikai erőnlétedet, és aktiválja a túlélési ösztöneidet. Küldj bele fényt, minden elmegy, minden, amire már nincs szükséged. Ide kapcsolódnak a szexuális kötelékek, különösen ha traumatikus eseményekből származnak. Egy szenvedő társ is ehhez kapcsolódhat. Itt vernek gyökeret azok is, akik irányítani vagy manipulálni akarnak téged. Küldj bele fényt, és láss, hogy minden elmegy a fénybe. Majd gyere följebb a szakrális csakrára. Félúton található a köldök és a gyökér csakrát között. A keresztcsonttól feljebb helyezkedik el. Másoktól érkező érzelmek gyakran kapcsolódnak ide. Körülötted lévők iránti általános érzelmek, érzések, szerelmeink iránt érzett érzelmek, csoportokhoz való érzelmi kötődések lehetnek, vallási, spirituális, politikai, ősi, családi kötelékek is ide kötődnek be. Lélegezd ki ezeket a kötéseket, szálakat, lélegezd át, és lásd, ahogy megtisztul. És innen is eltávozik minden a fénybe. Így
tároljuk a kreativitást, a szexualitást is, gyakran a bűntudatot is, az önmegtartóztatást, a szexuális blokkokat. Lásd, hogy eltávozik minden olyan program, sötétség, félelem, ragaszkodás, önbüntetés, kicsi vagyok, nem vagyok elég jó, nem vagyok alkalmas, nem kellek, nem vagyok elég szerethető, nem vagyok jó nő, nem vagyok jó férfi. Lásd, hogy minden eltávozik a fénybe. Érezd, hogy egyre erősebb vagy, egyre fényesebb vagy. És ahogy egyre erősebb, fényesebb vagy, betöltődik a pénz, a siker, a megvalósítás, bátorság, dinamizmus, kreativitás, egészséges szexualitás. Figyeld meg az alsó két csakrád, milyen fényes. Majd gyere feljebb, kérlek, az erőközpont csakrához, solar plexus, idegközpontnál lévő energiaközpont, napfonat csakrának is hívják. Itt van a düh, agresszió, bántalmazottság, elnyomottság, mind társadalmilag, mind családi szinten. Ennek az energiaközpontnak van a legtöbb összeköttetése a testtel, félelemmel, bármilyen félelem legyen, az pusztító, alacsony szintű valakivel, vagy valamilyen helyzettel szemben mindig itt kötődik be. Ha nincs önbecsülésed, önbizalmad, saját éned, szenvedélyed, akkor a negatív energiák könnyebben bekötődnek ide. Amikor idő előtt elvágják a köldögzsinort, akkor már pici babaként, újszülöttként is elvágnak a saját erőttől, és onnantól kezdve fogsz függni mindenkitől és mindentől. A társadalomtól, a politikusoktól, az orvosoktól, a főnököttől. És jelenítsd meg magad előtt azt a pillanatot, amikor már megvan a leszületésed helye, ideje, és lásd, hogy anya és apa éppen szeretkezik, és az ő egyesülésükből létrejön a megtermékenyített petesejt, amiben beleszáll a lélek, beleszállsz te lelked, ez az általad kiválasztott tanulási folyamaton átmehess. És most lásd, hogy ott vagy anyapociában. Egy hetes vagy. Érezd ezt az állapotot, amikor már lent vagy a földi síkon. De egy hónapos. Már anya már gyanakszik, hogy babája lesz. Vagy 3 hónapos.
már anya és apa örülnek, hogy meg fog születni. Érezd ezt a szeretetet, azt, hogy várnak, akarnak. Érezd, hogy anya mennyi dopamin, szerotonin, oxitocin termel. Mindent érzel, amit eszik, amit érez. És ez olyan jó neked. Majd 4 hónapos vagy. Öt. Egyre izgatottabbak. Készülnek a jöveteledre. Várnak. 6. 7 hónapos. 8. És elindul a szülés. 9. Ahogy anya tágul, befordulsz a szülőcsatornába. Együtt mozogtok. Egy ritmusban. Amikor egy picit elfárad, akkor te nyomod jobban. Amikor te egy kicsit elfáradsz, akkor anya kezd el tolni. Érezd ezt a lüktetést, ezt a szép, nyugodt együtt dolgozást, ezt a ritmust. És már majdnem kint vagy. Majdnem. És egyszer csak kint vagy. És megtörténik az első levegővétel. Meglátod az első fényt. És most állítsd meg ezt a képet. Képzeld el, ahogy mindenki megáll, mintha egy filmet lepauzéznának, és senki és semmi más nincsen, csak anya és te. Ahogy ott fekszel a hasán. Senki nem avatkozhat bele, ez a saját ritmusod. A saját ritmusodat követed, akkor fognak leválasztani anyáról, akkor vágják el a köldögzsinort, amikor ez neked jól esik. Áramlik az élet és a szeretet energia köztetek. Áramlik az életerő. Nem választanak le azonnal, hanem kapod még folyamatosan, ameddig nem érzed biztonságban magad. Csak jön és jön. Jön vissza az akaratenergiád, jön vissza az erőd, jön vissza a szeretet energiád, és érzed, hogy egyre erősebb és egyre teljesebb vagy. Érkezik a szabadság energia. Érkezik a forró, lüktető véred. Maga az élet. A bizalom, a saját ritmus. Az életben is, amikor
bele akarsz helyezkedni egy új helyzetbe, szabadon eldöntheted, hogy neked mikor jó. Szabadon a saját ritmusodban, senki nem kényszerít semmire, nem adod ki az erőt a kezedből, te irányítod az életedet. Akkor, amikor neked jó, akkor, amikor te biztonságban érzed magad, abban a ritmusban, amiben te szeretnél haladni. És ne foglalkozz azzal, hogy most milyen a kapcsolatod az édesanyáddal, csak az érzésre figyeld, arra, hogy táplál, lásd magad pici csecsemőként, lásd a friss, hamvas bőrödet, puha bőrödet, szinte átlátszik, szinte még látszódnak az erek, rózsaszín, áramlik az energia benned. Most megkapod az első csepp anyatejet. Érezd, ahogy táplál. Érezd a rezgését. Most menj oda a mostani felnőttkori éneddel, ahogy ott fekszel, csecsemőként, újszülöttként, anya hasán, és emeld el ezt a babát, és vedd a karodba, vagyis magadat, és kezd el ringatni. Nézd a szemébe, nézd meg az arcát, a kis kezeit. És amikor jól esik, amikor te akarod, amikor te úgy döntesz, akkor vágd el a köldögzsinorodat. És érezd, ahogy kapcsolódsz önmagaddal, ahogy újból bízol magadban. Önmagad vagy. Minden pillanatban, a jelenben vagy, érzed a tested, érzed minden porcikát, érzed az élet lüktetését magadban, mint ahogy az a pici csecsemő érzi az élet lüktetését. Adj meg magadnak mindent, amit esetleg akkor nem kaptál meg. Légy jó önmagadhoz. Engedd az életnek, hogy áramoljon rajtad. És most gyere fel a szívcsakrához, a mellkasod közepén elhelyezkedő energiaközponthoz. Ide kötődnek bele azok a kapcsolatok, amelyek
fontosak voltak számodra a szerelmi kapcsolatok, mélyebb baráti kapcsolatok. A gyógyítók, spirituális tanítók ezen a ponton vannak összekötve a páciensekkel, tanítványokkal. Ha itt elakadás van, a szeretet nem tud zökkenőmentesen áramlani. Ha itt sérülés van, akkor a reménytelenség, szeretetlenség érzése is kialakulhat. Itt van a szeretet, amikor elutasítottad önmagad, amikor rosszul értelmezted a szeretetet, mind kifelé, mind irányodban, amikor azt hitted, hogy szeretnek, de az nem szeretet volt, amikor kihasználtak, amikor olyat szerettél, aki nem tudta vagy nem akarta viszonozni. Lélegezd át, küldje bele a fényt. Távozzon el minden a fénybe. Amikor teljesen megtisztult és felfényesedett ez a csakra is, gyere fel a torok csakrához. Ez a torok alsó részének közepén helyezkedik el. Ide tartozik a kommunikáció, vagy ami a szívedet nyomta, de nem mondtad ki, vagy nem megfelelően fejezed ki magad. Valaki elnyomja a kommunikációs képességedet. Amikor nem tudod képviselni magad, vagy hangot adni az aggodalmaidnak. Amikor nem voltál őszinte, vagy nem lehetsz őszinte, nem mondhattad el, amit akartál, vagy kimondtad, és ezzel bajt okoztál, problémád lett belőle. Tisztíts ki minden programot innen, ami nem tiszta, nem őszinte és fájdalmat okozott. Majd mikor megvagy, akkor gyere fel a harmadik szemcsakrára. Ez az a központ, ami az intuícióval és a láthatatlan birodalom érzékelésének képességével van összefüggésben. Ha valaki a fejedbe akar látni, vagy az életbölcsességedre vágyik, akkor általában ehhez a csakrához kötődik. Vagy ha valaki ezt túlságosan ragaszkodsz, aki már eltávozott a földi létből, általában az is ide a csakrába kötődik be. Itt van a kollektív családi út, az ezzel kapcsolatos bizalom, amikor úgy érzed, hogy nem lehetsz önmagam, amikor túl sokan vannak hatással rád, befolyásolnak, vagy amikor úgy érzed, hogy nem járhatod a saját utadat. Küldje bele a fényt, és tisztíts meg minden negatív energiától, energiaszáltól, kötéstől.
Majd gyere fel a 7. csakrához, a korona csakrához, amely az Istennel, univerzummal köt össze. Itt a kötődések akár gyönyörű szikrázó fényszálak is lehetnek, vagy megjelenítheted akár szivárvány színben is. Fontos megtisztítani ezt a csakrát azoktól a dolgoktól, amelyek olyanoktól származnak, akik arra vágynak, hogy feltétel nélkül higgy abban, amiben ők. Zsarnoki személyek, politikusok, vezetők, tanítók. Vagy ha sokaknak érdeke az, hogy ne kapcsolódja az Istennel, a felsőbbel, a teremtővel, robotpilóta módban üzemelj, akkor ez itt elzáródik, elzárják. A koronál csakra és a gyökér csakra párban van. A bizonytalanságot élsz meg az anyagi világban, akkor gyakran ez a csakra rosszul működik, mert hiába van korona, ha nincs föld, amin uralkodj. Ide tartozik a teremtővel való kapcsolat, a megérzések, sugallatok, hit, bizalom, ima. Lásd, hogy egyre tágul és kapcsolatba kerül az univerzummal. Majd figyeld meg az összes csakrádat, ahogy egyformán fényesek színükben. És jeleníts meg a Sushumna csatornát, és kezd el áramoltatni az energiát ezen a csatornán keresztül. Húzd fel az energiát a gyökércsakrától, egészen a fejtetőig, és lásd, ahogy áramlik leföl, leföl. Előhúzd fel, és hátul a gerinced mentén megy vissza. Gyökércsakrától koronacsakráig jár az energia leföl, leföl, folyamatosan.
Figyeld meg a testedet. Milyen érzések vannak most a testedben. Figyeld meg a jó, rossz érzéseket is. Légy tudatában ezeknek, ezek segíteni fognak neked abban, hogyha bármikor az életed során megjelenik valami testérzet, akkor a megfigyeléssel, és azáltal, hogy azonosítani tudod, rá tudsz jönni az érzelmi kötődésekre, hiszen amikor megjelenik a fizikai testben a fájdalom, az érzet, az azt jelenti, hogy megjelenik az étertestben, tehát a mentális, vagyis az érzelmi test már benyomódott az étertestbe, mert már olyan erős volt az érzés, a blokk, hogy a mentáltestből már átkerült az étertestbe. A fájdalom és testérzetként jelenik meg. Ezért fontos a mentáltestet is tisztítani, hiszen hiába szünteted meg az étertestben a fájdalmat, ha mentáltestben ott marad a negatív energia, akkor újból meg fog jelenni a fájdalom. És most arra kérlek, menj el a kedvenc helyedre, ahol te biztonságban érzed magad. Ahol szeretsz lenni, ami fájtől, de egyben meg is nyugtat. Figyeld meg, hogy életednek mely területei bukkannak fel, mint egy fehér kivetítő vászon, vagy elképzelheted élőben is. Vizualizáld a jövőképedet, hogyan szeretnél élni. Lásd a munkádat, kollégáidat, ügyfeleidet, klienseidet, főnöködet, mindennapjaidat, hogy dolgozol, mennyit keresel. Érezd át minden sejtedben, hogy mennyire jó az, amit csinálsz, mennyire szereted a munkát. Majd gyere, menjünk tovább a család és a barátok témakörére. Képzeld el, mit csináltok, hol vagytok, kik a barátaid. Képzeld el, ahogy a családoddal minden rendben van, még akkor is, hogyha nem találkoztok, esetleg vagy messze laknak.
képzeld el szeretettel, hogy annak ellenére is jól vannak, és minden rendben velük. Szeretettel gondoltok egymásra. Képzeld el a barátaidat. Képzeld el magatokat a kedvenc időtöltésetekben. Képzeld el a párkapcsolatodat, házasságodat, ha nincs, akkor képzeld el azt, hogy miért szeretnél. Képzelj el mindent, amit még szeretnél megvalósítani a közeljövőben, és egy kicsit távolabb is. Érezd át tested minden sejtjében, hogy ez már megvalósult. És amikor bármikor meggyújtasz majd egy gyertyát, behunyod a szemed, és egy pár percet befelé figyelsz, elképzeled, amiket szeretnél, bármikor meg tudod valósítani, bármilyen elképzelésedet, bármilyen vizualizációdat, vágyadat, álmodat. Amit nem, az azért van, mert Isten jobbat tartogat számodra, és öleld át magad. Vagy simogasd meg a kedvenc testrészedet, szeretgesd meg magad egy kicsit, vagy helyezd a tenyereidet a szívedre. Maradj mindig így, önmagadat szeretve, ölelve, hogy mindent megadsz magadnak, és gondoskodsz magadról. Most pedig húzok egy kártyát, kegyelem zöld kártyája Viszlai Anitától, és ezt vidd magaddal ezt a gondolatot, amit húztam. Amit érzel, az az egód. Amit kimondasz, az az elméd. A téma igaz mi volt, az érzelmeiden és a gondolataidon túl van, az ürességben. Még egyszer, amit érzel, az az egód. Amit kimondasz, az az elméd. A téma igaz mi volt, az érzelmeiden és a gondolataidon túl van, az ürességben.